2003 óta szervezik meg minden év november elején a Magyar Tudomány ünnepét annak emlékére, hogy 1825. november 3-án gróf Széchenyi István birtokainak egyéves jövedelmét ajánlotta fel a Magyar Tudós Társaság megalapítására, emlékezett a Nyíregyházi Egyetem rektora. Onder Csaba kiemelte, Széchenyi István több mint 190 éve a lét minimum 1000-szeresét, 60 ezer forintot ajánlott fel. Ez ma körülbelül 88 millió forintot jelentene, mondta a rektor. A magyar tudomány azonban támogatással és anélkül is erős. Ezt mutatta be a Debreceni Egyetem professzora. Pusztai Gabriella kiemelte, kutatások bizonyítják, hogy térségünkben zömével hátrányos helyzetű hallgatók nyertek felvételt felsőoktatási intézményekbe, többek között pedagógus képzésekre. Ez egy nagyon érdekes kihívás, hogy hátrányos helyzetű tanulókat készítünk fel arra, hogy maguk is visszamenjenek a közösségeikbe, és hátrányos helyzetű tanulókkal foglalkozzanak majd tanárként, pedagógusként. Ehhez sajátos koncepciót kell kidolgozniuk ezeknek az intézményeknek itt a tiszántúli ország részben. Én azt gondolom, hogy kicsit túlzásokba esünk, amikor csak ezt a hátrányos helyzetet élezzük ki, és azt mondjuk, hogy itt olyan családokról van szó, ahol nem magasan képzettek a szülők, vagy keveset keresnek a szülők, vagy sok gyermek van a családban, sok gyermek nő fel a családban. Ugyanakkor ezek a családok egy csomó olyan erőforrással is bírnak, amiket érdemes felfedeznünk a tanárképzés során. Tehát ezek az erőforrások például a tradicionális gondolkodás, a közösségért érzett felelősség. A rendezvényen Tudományért, Művészetért címmel elismerő kitüntetéseket adtak át az egyik díjazott Minya Károly főiskolai tanár. Ő több mint két évtizede kutatja a szókincset és foglalkozik a neologizmussal, azaz a nyelvi újítással. Mondhatjuk, hogy az informatika és a közélet a leginkább, amiben új szavak keletkeznek. A közéletben a politika és egyáltalán az esemény miatt a burkini szó keletkezett, ami a burka és a bikinének a sajátos vegyülése, kontaminációja, és ugye ez azt a fürdőruhát jelöli, amely a teljes testet eltakarja, és hát ezzel kapcsolatosan voltak fenntartások, stb. Nagyon jellemző napjainkban a szó rövidítés. Hogyha megnézzük, minden fesztivált festnek rövidítenek, vagy a brutális szó állandóan brutálnak hangzik. Ez már persze közelít a szleng és a bizalmas nyelvváltozathoz, de ez is a nyelv része, hiszen a nyelv változásában és változékonyságában él. A rendezvényen bejelentették, az Egyetem Tudományos és Művészeti Kiadványsorozatának második kötete karácsony környékén jelenik majd meg.